Sziasztok, én itt vagyok, és most a Counter-Strike 1.6-ról 1.6 bemutatóját fogom elkészíteni. Annyit kell tudni a játékról, hogy a Valve készítette, és Half-Life kell, hogy futtassuk a maga a játékot. Szóval kezdődjék is a játék, lenne a játék. Nekem tetszik, de a Cségút ezt jobban bírom. Meg a Source-et. Van a C4. Le is plantalom. Nincsen senki. Plantelni úgy kell, hogy a bal klikket rajta tartod. Igen, és van lőnek is. Már is öltek. Bakker. Ahogy a haverom hívja, umplantelik a bombát. Vagy van. Mindjárt felrobban csak hova jön. Csak heriz. Lőd már lett a szerencsétlen. Istenem, milyen bomba. Szóval itt is vagyunk, nyertünk. Veszek egy SMG-t. Lássátok, hogy milyen menő a játék. Hát benne mindenfélét venni. Jó, aztán nem mindenféle. Mondjuk gránátot, gránát is lett jó. Erre itt nem tudom nagyon, hogy itt szerintem itt egy gyalogút van, meg itt szokott lenni egy IQ Fighter. Ja, igen. Jött is Mr. IQ Fighter. Meg ott is vannak IQ Fighter. Baszd meg! Jó, attól a IQ Fighter-től is vezettünk, attól félek. Töltet arra cserélek. Bakker. Jó van ez. Droppoljad már a csip. Ja, van nincsen. Kivény van a C4. Ja. Egyen vannak. Ja, én páncélni barátom. Ja. Itt van nála bomb. Kicsit nyikorog a szék. Jó, pont ez. Ja, oda. Kicsit el kéne bújni. Nyertünk. Hopp. Ja, egyébként B-vel tudtok fegyvereket, meg gránátokat, minden csodát venni. Ugye, mint a videóban. Bakker, milyen IQ Fighter? Hol? Ja, hogy csak te vagy? Günther van. Ott van Günther. Bakker, hányan van? Hány Günther van még itt? I hate Günther.
Bombolálni. Szóval ez az első része. Nézzétek a másodikat, sziasztok!